Miért érdemes glutationt fogyasztani? Az előző részekben elmondtam, hogy a glutatión fogyasztása leköti a szabadgyököket, lassítja az öregedést, immunerősítő hatású, befolyásolja az idegrendszeri betegségek kialakulását, gyulladást csökkentő, méregtelenítő. A következő pedig, amiért érdemes fogyasztani, mert daganat ellenes hatású is. Emeli a daganatos sejtek oxigén szintjét, ez idézi elő a rákölő hatását, hiszen az oxigén a daganatos sejteket megöli. Az oxidánsok hatására maga is károsodik, de a glutathione reduktáz nevű enzim azonnal helyreállítja. A glutatión lényegében pajzsként védi a szervezetünket a különböző külső behatásoktól, mint például UV-sugárzás, radioaktív anyagok, szabadgyökök, különböző méreganyagok, melyek különböző betegségek előidézői lehetnek. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy a glutatión nagyon fontos szerepet játszik az emberi szervezet működésében, és hiánya többféle súlyos betegség forrása is lehet. Megfelelő technológiával előállított glutatión szájon át történő bevitelével pótolni tudjuk hiányát, és ezzel hozzájárulhatunk egészségünk hosszú távú megőrzéséhez. Ha érdekesnek találtad a hallottakat, kövess be hasonló tartalmakért!